Ez a Jáde Buddha templom Sanghaiban, az egyik legnagyobb látványossága a városnak. Ebben a részben Sanghai túránk lesz csak. Sajnos az időjárás kifogott rajtunk, bár első nap felhős volt, eső nélkül, de utána már eső is volt, és alászállt a köd is. Ezért például a Sanghai torony látogatása elmaradt, mert nem lehetett volna látni semmit. Kínában a legelterjedtebb vallás a buddhizmus, de inkább életszemléletnek mondanám, mint vallásnak. A kínai buddhizmus kicsit más, mint például az indiai, mert itt keveredik az ősi kínai életszemlélettel, istenekkel és hiedelmekkel. A buddhizmus jelentése megvilágosodott. Szidhárta az első megvilágosodott ábrázolása, amikor az alak vékony, a Krisztus előtti 5. századból való, de a szobrok jóval későbbi leírások alapján készültek. Az ismert kövérkés vidám alak, akinek a kezében mindig van valami, Putáj, akit csicével azonosítanak a 10. századból. A szerzetes gyakran adott ajándékot gyerekeknek és rászorulóknak, a boldogság, az öröm és a szerencse istene lett. A Jáde Buddha templom 1882-ben lett alapítva, 2 jádekőből faragott szobor miatt, amiket Myanmarból hoztak. Az egyik fekvő, a másik ülő szobor. Ez utóbbi 195 cm magas, mintegy 3 tonnás, tilos volt fényképezni, egy külön teremben van. A fekvő Buddha szobor Szidhártát ábrázolja fekvő pozícióban. Ennek is megvan a maga jelentése. Állítólag ez volt az utolsó, amit láttak tőle. A béke, a bölcsesség és a nyugalom szimbóluma. A tudat örökké valóságában való hitét erősíti. 1918 és 28 között a régi monostort átépítették, ez látható ma. A hátsó udvaron a füstölők vannak. Ez például ősi kínai hagyomány. Egyik jelentése vagy oka a tisztaság, harmónia és a jó karma megteremtése. Segít a negatív energiák eltávolításában és a lelki nyugalom elérésében. Ezen kívül a hiedelem része, hogy egy tárgy elégetésével az a túlvilágra küldhető egy szerettünk számára. Például pénz. Régen igazit, ma már lehet venni erre az alkalomra gyártott pénzt. A területen több kisebb szobor és imahely található, valamint a központi nagy épület, a Grand Hall, amibe éppen csak be tudtam lépni egy kicsit, mert tele volt és valamiféle szertartás zajlott. Van benne vagy 100 különféle szobor és alak. Na ez már kicsit régebbi dolog. 1559-ben Pan Yunduan alapította a kertet szülei számára. Viszont a kormányzótól csak 1577-ben kapott engedélyt rá. Yuan kert a neve, ami azt jelenti kellemes és kielégítő hely a szülőknek, vagy valami hasonló. Ma 2 hektáron terül el, kövekkel, pavilonokkal, tavakkal és patakocskákkal. Ming és Qing dinasztia korabeli stílusú a kert, úgynevezett Yangnan. A kert részei sárkányos fallal vannak elválasztva. Oroszlános kapukon lehet átmenni. Az oroszlán és a sárkány gyakori motívum. Nem csak itt, de általában Kínában. Az oroszlánok általában a bejáratnál 2 oldalon egy lány, a yin, és a fiú, mint yang vannak jelen. Vagy ajtókon kopogtatóként lesz majd ilyen kép később. Védőjelentéssel bírnak. A fiú gyakran golyóval ábrázolt, míg a lány esetleg kicsinyével.
Oroszlán sosem élt Kínában, ezért egy kicsit sajátságosan néznek ki hagyományos ábrázolásban. A sárkányok pedig az erőt és a jó szerencsét testesítik meg, és szintén van valamiféle védelmi funkciójuk. Kegyesség, erő és nemesség jellemzi, és egyáltalán nem gonosz lények, mint általában a nyugati kultúrákban. Jó, a mi süsünket leszámítva. Ezért láthatóak a kerítésen háztetőkön gyakran. A sárkány, Yang, a fényt, a melegséget és energiát képviseli. A háztetőkön gyakran láthatók különféle figurák, ezek általában valamilyen védelmező szerepet töltenek be, nem feltétlenül csak sárkány, bármilyen más figura, történelmi alak vagy hitbéli alak lehet. És ha már Yin és Yang. Ez egy ősi kínai filozófiai dolog, több mint 3000 éve írták le. A Yin jelentése a hegy árnyékos oldala, a Yang jelentése a hegy napos oldala. Önmagában semmi sem értelmezhető, ennek a kettőnek az együttműködése, a mindenség egysége és egyensúlya. Egyik sem létezhet a másik nélkül. Világos és sötétség, menny és föld, tűz és víz, nedvesség és szárazság, energia és anyag, mozgás és nyugalom, stb. Yin tehát a nő, a föld, a sötét, a hideg, vizes, üres, alak nélküli, a Yang a férfi, fény, forró, száraz, negatív és teli. Francia negyed. 1849-től 1949-ig több országnak voltak úgynevezett koncesziós területei Sanghajban. Elvileg az osztrák-magyar monarchiának is. A franciák egy elkülönített részt kaptak. A ma látható dolog, amit megmutattak nekünk, mint francia negyed, ugyan olyasmi stílusú, de azt találtam róla, hogy a régi anyagok és épületek felhasználásával 1999-ben épült a 20-as évek stílusában. Szóval ki tudja. A hely neve Xintiandi, de Shanghai New World-nek is hívják. Ma leginkább éttermek és drága boltok vannak itt. Mellette van egy mesterséges tó, és amellett egy épület, amely helyet adott az első nemzeti kongresszusnak, amit a kommunista párt tartott. 2 ellenőrzés után lehet besétálni a területre. Ma múzeum, ingyenes, be lehet menni, de csak pár fotót csináltunk gyorsan az idő hiányában. Ez egy extra program volt, de nagyon jó ötlet. Egyfajta nagyüzemi turista hajóztatásként működik. A Huangpu folyón a tenger felé hajóztunk a belváros felé. A 2 gömbös épület az Oriental Pearl tévétorony.
A sörnyitószerű épület a Shanghai Világpénzügyi Központ. Ez, amelyiken a Welcome to Shanghai felirat fut körbe-körbe a tetején, angolul és kínaiul, pedig a Shanghai torony. Mellette még a Jinmao torony. Majd a Shanghai nevezetes látkép után visszafordultunk, így legalább a másik oldalt is fel tudtam venni. Itt a régi Shanghai épületei láthatóak a bunddal, a sétánnyal. Szerencsére ekkor még, bár felhős volt az ég, de tiszta a látómező. Shanghai egy érdekes épületében vagyunk, a Nanjing Road West-en. Ez az aranyasztal a 0 kilométerkő. Az épület eredetileg a Shanghai Takarékszövetkezet épülete volt, az alsó 2 szinten és a felsőbbiekben szálloda. Ma Park Hotel néven az egész épület szálloda, de egy kiállítás is található benne a tervezőről, épületeiről, és egy tokai üzlet is kapott helyet. Az épületet Hugyec László tervezte 1931-ben, és egy dán cég volt a kivitelező. Az Art Deco stílusú épület 34-re készült el, 83,8 méter magas, így az akkori Kína legmagasabb épülete volt 1966-ig, és Shanghai legmagasabbja 1983-ig. 22 emelet magas, és 2 szint van lefelé is. Az alsó 3 szint fényesített, fekete gránit, felette sötétbarna tégla. Hugyec László legalább 37 épületet tervezett Shanghaiban 1941-ig. Szemben egy park, a Néppark.
Szakadt az eső rendesen, ezért a szállodáról nincs nagyon külső kép. Kelet felé tovább haladva, Shanghai sétáló utcája a Nanjing Road East. Itt bementünk egy Shanghai First Food Store nevű dologba. Elég érdekes volt, sok kisbolt volt egy helyen, lényegében mind kaja, pia, de többségében ezek a tipikus csomagolt cuccok. Mire kijöttünk, az eső lecsökkent, így még pár felvételt csináltam. Rendkívül nagy a tisztaság az utcákon, nincs eldobálva semmi, se cigaretta, se csik, se rágó. Hát igen, így is lehet viselkedni. Shanghaiban egy igen feltűnő dolog volt a relatív csend egy-egy hatsávos út mellett, meg a tiszta levegő. Úgy értem a forgalomhoz viszonyítva. Ezt hozza magával az, amikor az autók 40-50%-a elektromos, a motorok 100%-a, valamint az összes városi közlekedést lebonyolító busz és taxi. Ezek szerint egy 26 milliós városban is működőképes a dolog, mégpedig igen jól, csak akarat kérdése. Nem hisztizni kell, meg kifogást keresni. Helyenként töltőparkokat láttunk, hogy a toronyházakban lakók is megoldhassák azt. Az oka pedig pontosan az, amit leírtam az előbb, a levegő minősége. Ezért évek óta a rendszer az, hogy aki autót akar venni, bejelentkezik rendszámért. A hagyományos autókra az ára 100 000 yuan is lehet, míg az elektromosokra ingyenes. A rendszámokat az önkormányzati régiók adják ki. Minden évben meghatározott számút, például Pekingbe 100 000 darabot, aminek 70%-a elektromosra, 30%-a belső égésűre kapható. Nem kicsit van Európa lemaradva. A 100 000 yuan nagyjából egy elektromos autó ára 5 millió forint. Persze az ottani árakkal számolva. Rengeteg olyan autófajtát és típust láttunk, ami kínai gyártmány és eszméletlen jól néznek ki kívül-belül. Ez pedig közben a bund, vagyis a folyóparti sétány. Eső már nem esett, de látszik mekkora köd és pára lett. Az előző esti hajózásnál ettől a helytől nem sokkal mentünk tovább. Itt a legviccesebb dolog az volt, ami utána végig kísérte az utat, hogy nem csak mi fotóztunk, hanem minket is szerettek fotózni, sőt időnként velünk is kértek közös képet, szóval az út végére vagy 500 kínai család fotóalbumába bekerült a kis csapatunk. Semmi probléma Kínában a fényképezéssel, sőt ők maguk is lépten nyomon fotózgatnak. Kínában mintegy 55 elismert etnikai csoport van. Velük itt a sétányon találkoztunk, és énekeltek nekünk.
és mi is nekik. ...1700 évre nyúlik vissza Zhujiazhou története. Ez a legjobban megmaradt ilyen jellegű falu Sanghai környékén. Folyók mindenfelé kis hidakkal, emiatt Sanghai velencéjének is hívják. Eredetileg halászat, gyöngyhalászat, rizstermelés és juhagyártás volt a fő tevékenység. Ma már lényegében a turizmusra épül. Dugig mindenféle kajával, a békacomtól szárított húsokig, és sok minden megtalálható itt. Azt hiszem a legdurvább a büdös tofu volt, ami különleges ízesítésű, ám de annál erősebb szagú tofu. Az egyik leghíresebb híd az 1571-ben épült Fansheng híd. Ez egy 5 lyukú kőhíd oroszlánokkal, ma már védett. Az elengedés vagy szabadulás hídja, onnan a név, hogy annó a szerzetesek a befogott halakat itt engedték el egy ceremónia keretében. A ma látható híd 1812-ben épült.